Húzzad neki! Videót, nyomd videót! Videó van! Azon van? Azon! Húzzad! Húzzad! Tekerjed! Nem bírja! Veszíts be! Haladjál! Erősebb vagy te, mint a hal! Nyomjad neki! Húzzad! Húzzad már! Nem törik el a bot, nyugi! Na jó! Mit fogtál, töki? Hány kilós? Megszákoltad? Megszákoltad? Jó van. Hogy csináltad -e? Béla, a helyemre menjél! Ja nem, mert úgyis húzni, be kell húzni. Gyere ide Szabolcshoz, Béla! Béla! Ide gyere, úgyis be kell húznia! Merre? Ide, úgyis be kell húznia! Töki, jó volt? Jó volt! Húzott? Még rugott is, mi? Így, ezt rágasztottál? Hány kilós, Töki? Hát... 12-13. Gram? Elég az nekem.